Az elmúlt hónapokban csak a hazai rendezésű világbajnokságra készült Helebrant Máté. A nyíregyházi gyalogló több részletben több hetet töltött Portugáliában, a köztes időben pedig Nyíregyházán gyűjtötte a kilométereket. A felkészülés hajrájában aztán Spanyolországban edzőtáborozott mestere Pokrovenszky József társaságában. Először voltunk magasati edzőtáborban, pontosan 2320 méteres magasságban edzőtáboroztunk 3 hetet a spanyolországi Sierra Nevada-ban. Ez egy edzőkomplexum, mindennel felszerelve, futópálya, futófolyosó, konditerem, tényleg minden megtalálható volt, ami a felkészüléshez szükséges. Minden edzésmunkát el tudtunk végezni, így ezért úgy gondolom, hogy a felkészülésem az jól zajlott, és az időeredmények is, amiket az edzéseken gyalogoltam, azok azt mutatják, hogy jó formában vagyok. Ezt egyébként már a július elejé országos bajnokságon is bizonyítottam, hogy 5000 méteren ugye egyéni csúcsot gyalogoltam, ott már azért lehetett látni, hogy elég gyors vagyok. Bízom benne, hogy az augusztus 19-i 20 km-es gyalogláson is majd tudom ezt bizonyítani egy egyéni csúcsa. Máté az elmúlt években az 50, majd az aszfáltó 35 kilométeres távon versenyzett. A budapesti világbajnokságra is 35 kilométeren kvalifikált először, majd a világranglista alapján kiderült, hogy 20 kilométeren is rajthoz állhat. A duplázás a szinte lehetetlen kategóriába tartozik, így végül edzőjével a rövidebb táv mellett döntöttek. Két tényező döntött, az egyik az, hogy jövőre a Párizsi olimpián 35 km-es gyaloglást nem rendeznek, helyette egy váltó gyaloglás lesz, illetve megmarad a 20 km. És mivel most a felkészülés alatt úgy éreztük Józsebában, hogy a gyorsaságom jobb, mint az álló képességem, ami 35 km-re kellene, ezért úgy döntöttünk, hogy ez a rövidebb táv ez sikeresebb lenne. Egy kicsit izgulok miatt, mert nemzetközi verseny utoljára a Riói olimpián versenyeztem ezen a távon, de bízom benne, hogy azért az emlékek majd segítenek. Bár a 34 éves gyalogló 3 olimpián, több világ és Európa bajnokságon is rajthoz állt, a hazai rendezésű VB-t mégis némi izgalommal várja. Most, hogy már közeledik a rajt, így napról napra nagyobb az izgalom, egy kis nyomást is érzek, de hát bízom benne, hogy a rutinommal ezt kicsit el tudom nyomni, és csak a versenyre fogok innentől kezdve koncentrálni. A világbajnokság augusztus 19-én szombaton kezdődik. Az első versenyszám a 20 kilométeres gyaloglás, amelynek rajtját reggel 8 óra 50 perckor lövik el. Az 50 versenyző számláló mezőny egy 2 kilométeres pályán teljesít 10 kört Budapest belvárosában.